Jó reggelt kívánok! Ma reggeli vendégem Darth Vader, a shit lovagja. Vader, és nem shit, hanem szét. Elnézést, nem mindegy ugye, hogy valaki szabadkőműves vagy vízgáz központi fűtésszerelő. Hogyan szólíthatom? Nagyúrnak. Kedves nagy úr! Nem nagy úr, te, hanem nagy úr. Elnézést, a szerkesztők nem írták ide. Ő főméltósága. Sokaknak első pillantásra csak egy vastüdőben lévő Depeche Módosnak tűnik. Több tiszteletet. Elnézést, egy Cure-os könnyű búvár. Mi ez, amit maga vezet? Valami szekta, ami egy légféket imád? Én a birodalmat vezetem egy messzi-messzi galaxisban. Értem már, szóval ilyen neonáci-féle sorozatfüggő. Kicsoda is ez a titokzatos valaki, aki egy ilyen távoli galaxisból érkezett? A nevem régebben Anakin Skywalker volt. Hú, de szar, Roviban nem csúfolták emiatt a hülye név miatt? Ők már nem élnek. Értem, ne haragudjon, de meg kell kérdeznem. Maga nem playback? Nem. Én a sötét oldalról jöttem. 8. kerület? Vagy politikailag érti? Maga is ilyen árukásos típusú fideszes? Gondolhattam volna, Túró Gyurcsány Ferenc mondjon le szemmagasságban gumilövedék. A sötét oldal. Ne haragudjon, hogy közbevágok. A személyében is ilyen kép van. Az igazoltatás mégsem farsang. Nekem nincs személy. Hát, apám, ne haragudjál, de személye még az angol királynőnek is van. A busók is levetkőznek az okmányirodában. Na jó, mindegy. Lenne még néhány praktikus kérdésem. Nem érzi, hogy ez a ruha meg úgy általában ez a állarcos gonosz a vödörhanggal már nem trendi? Olyan 80-as évek eleje feeling. Körülnéztél már a stúdióban? Hát persze. Akkor a helyedben nem okoskodnék. Jogos a 2 pont. De még pár praktikus kérdés nem hagy nyugodni. Mi van, mikor tüsszent? Hogy lát utána ki? Zöldbe borul a világ, permanens tavasz köszöntve? Nekem nincs orrom. Ezek szerint a lenyelős típus. Hát és utána még szörcsögtet is. Nagyon jó. Ha nem lennék a szobatársa, ha gondolom horkol is. Egyébként minek köszönhetjük a látogatását? A halálcsillag most helyezkedik pozícióba, hogy elpusztítsa a szánalmas civilizációtokat. Jó van, köszönjük a beszélgetést. Sötét Vödör úr volt a vendégünk, akinek az egész élet egy busójárás. Plusz lenyeli a taknyát. Köszönöm még egyszer, hogy eljött. Gratulálok, szevasz!